És amikor, hogy ez Koszovóban, akkor mindenki ledöbben, hogy de hát, hogy az veszélyes, és hogy ott nem is lehet. És én nagyon szeretném mindenkinek hogy ez igenis egy nagyon jó hely, nagyon kedves emberekkel. Hihetetlen lehetőségek előtt áll ez az ország szerintem. Ahogy fejlődik és elér oda, hogy a világ is látja, hogy ez egy nagyon jó hely. Orsi vagyok, 23 éves, Magyarországról jöttem, Budapestről. Gyakornok vagyok, egy nemzetközi szervezetnél, és remélem, hogy nagyon sokáig fogok maradni. Azt tapasztaltam, hogy nem igazán, amikor így kérdezik, hogy akkor én mégis hol, és